Sziasztok! Ma egy unboxing videót szeretnék bemutatni. Őszintén az unboxing videóból fog állni, hogy hát még érkezett nekem csomag, azt már kicsomagoltam sajnos. Édesanyám feljött és kidobálta a sötétítőket. Papírokat meg ezeket, úgyhogy azért nem tudom újra ki-unboxingolni, de meg is szeretném mutatni nektek, hogy mit kaptam. És hogy nem látszik. Jöhet. Majd egy ilyet. A billentyűs és az egér az maga így néz ki. Tök jó kézre áll minden, úgyhogy tök jó, szintén nekem tetszik ez az összeállítás. A billentyűzet maga, én csak eltesz kézzel, nem olyan könnyű, az így néz ki. Így. Be is kapcsoljuk ezt szépen, amit mutatom. Maga a gépet. Ó, de kedves, nem kezdett már mint elsípolni. Igen. Már itt lehet látni, hogy elkezd már világítani. Ezzel lehet állítani a színét. A billentyűzet az most így néz ki, hogy világít. Arra itt egy rosszat tudom. Én úgy nyugtam, csak még nem lehet állítani. De. Na, akkor kezdjük az alapszintet. Semmi. Kék, piros, zöld, lila, nem tudom, sárga. És ilyen húpi kék, fehér, ilyen. Én ezt zölden is szoktam használni. Most nézzük az egérnek a, hogy hívják. Nézd. Hát, akkor látjuk a, ugye nem világít. Ugyanolyan kék, mint a billentyűzetem van. A piros, zöld, ja, ez ilyen, ez is lila. Sárga, és ilyen hupi, kék, és fehér. És le is világít, tök jó. Igazi márkát futok. Szóval ezt amennyiért kaptam, hát ja, elég, hát nem mondhatni, hát kinek mi a drága. Úgymond, ez 13 000 forint volt, évnapi ajándékom. Igen, nekem nagyon tetszik. Már nekem volt egy ilyen régi HP szar, elnézést, rossz billentyűzetem, érintkező hibás volt, minden pikma baja volt, és egyszer nem az, hogy tönkrement, hanem ezt megkaptam ma, március 15-én kaptam volna meg, és ma vettük meg, és mondta muterom, hogy megkapom ugye most, mert most ez egy darab volt belőle sajnos, és hát nekem nagyon tetszik. Tök szépen világít, szép a kidolgozása, jó pici, mindegy, hát ja, jó pici, az egérhez, hogy rárakod így a kezedet, nagyon jól meg lehet markolni az egeret, úgymond. Nekem nagyon tetszik, hogy meg lehet markolni. Most ez még valójában egy ilyen logó. Mindegy, ez a videó ennyi lett volna, és ha tetszett, akkor like és feliratkozás. Sziasztok!